Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó nem más, mint ahogy a címből is láthatjátok, egy filmajánlós videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Legelőször is leszögezném, hogy nem nagyon jók most itt a fények a szobában. Kint szakad az eső, és nagyon-nagyon sötét van, úgyhogy igénybe vettem egy ilyen körlámpát, amit ti nem láttok, de hogyha ilyen fénycsóvák és árnyékok vannak, az annak köszönhető igazából, hogy enélkül kb. Semmit nem látnátok a videóból. És még egy másik dolog, nem tudom, hogy működik-e a mikrofon, egy óráig próbálkoztam vele, volt mikor működött, volt mikor nem, úgyhogy a videó végére majd kiderül, ha nem működik, akkor így jártam, de kezdjük akkor ezt a videót. Tartozom nektek egy vallomással, ugyanis az előző videó, a filmajánlós úgy került fel, hogy 2 filmet elfelejtettem megemlíteni, mégpedig azért, mert az egyiket akkor még szerintem nem is néztem végig, a másik pedig utólag jutott eszembe, úgyhogy ezekkel fogok kezdeni. Ez pedig nem más, mint a Barbie, ugye nemrég adták a mozikba, hát nyáron, és még beszéltük is, hogy jó lenne elmenni családostól megnézni a Barbie filmet, aztán hát megmondom őszintén, hogy nagyon-nagyon örülök, hogy nem mentünk el. Nekem ez a film abszolút nem nyerő, sőt nem tetszett, sőt olyan szinten unalmasnak tartottam. Ez persze csak az én véleményem, mert amúgy egyébként mindenki áradozott róla, hogy milyen szuper film. Hát ne haragudjatok, én körülbelül harmadjára vagy negyedjére ültem le, hogy na jó, most már be kell fejezni ezt a Barbie-t, nézzük meg, mi lesz a vége. Tehát, hogy 15 percet néztem belőle, és így leszívta az agyamat. Szóval ez a film igazából abszolút nem volt nyerő számomra, sőt, még azt is mondom, hogy csalódás volt. Ellenben Viviennel, ő legalább 10-szer nézte, kívülről fújja a zenéket, a táncokat, hogy mikor melyik zene ment, hogy mi a párbeszéd, szóval neki nagyon tetszett, pedig elvileg ugye ez nem gyerekeknek szól, hanem felnőtt nőknek. Nekem megmondom őszintén, a mondani valója se tetszett, hogy annyira ez a feminista dolog. Én is nőpárti vagyok már, mint abból a szempontból, hogy én nem érzem magam kevesebbnek, mint egy férfi, és soha nem is éreztem magamat, ezáltal számomra ez a film nem releváns, tehát nekem nem tudott új dolgokat adni ez a film, hogy igenis álljunk ki magunkért, stb. Mert hogy nekem ezzel az életben igazából soha nem volt problémám, és soha nem éreztem egyik munkáltatónál se, aki férfi volt, vagy kollégánál, hogy ő magasabb szinten állna azért, mert ő férfi, szóval igazából én mindig is ilyen kiállok magamért típus voltam, úgyhogy igazából ez a film engem abszolút nem kötött le, nem tetszett. Egyedül, ami talán pozitív, az, hogy Kellynek az alakítása vicces volt, de ez is ilyen erőltetett volt számomra, meg az egész olyan musicales volt, és én az ilyen musicales, zenés filmeket nem szeretem, úgyhogy számomra ez egy nagy csalódás volt, de egyszer, aki kíváncsi, hogy milyen rossz, az nézze meg, de tényleg, szóval annyien YouTube short videót láttam róla, meg hogy mennyi ilyen celebet hívtak meg a Barbie bemutatójára, hát én ettől azért egy nagyobb durranást vártam volna, szóval számomra ez szerintem az év eddigi legrosszabb filmje volt. És említettem nektek egy másik filmet, amit még szeptember végén néztem meg, és elfelejtettem ugye megemlíteni az előző részbe, hát ez 1000-szer verte a Barbie-t számomra, ez pedig nem más, a Netflixen a Szabadság 50 árnyalata. Feldobta a Netflix, és akkor ugye ismerős volt a cím, hogy Szürke 50 árnyalat, akkor szabadság. Nekem a szürke nem tetszett, nekem az nagyon ilyen gyenge volt igazából a sztoria is, meg úgy minden, tehát annyira erőltetett volt az egész, de nyilván tudtam, hogy miről szól a film, és ugye ez a folytatása. Itt már házaspárként vannak a szereplők, annyira nem vagyok képbe egyébként se a fickóval, se a nővel, hogy hívják őket meg, stb. Igazából ez a film is, hát olyan, hogy is mondjam, nem volt nagy durranás, tehát a 365 napot, ami már egy ilyen romantikus, erotikus film, semmi nem übereli mostanában nálam, úgyhogy ez is gyengusz volt. Talán az első része, a film első részére tudom azt mondani, hogy olyan volt, amit én szeretek nézni, a második része már egy kicsit langyos volt, kicsit olyan lassú volt, olyan szerelmes film volt, úgyhogy igazából nem rossz, egyszer megnézhető, tehát a Barbie-tól 1000-szer jó, viszont
ennél vannak sokkal jobb filmek is, úgyhogy nem fogom újra megnézni. Következő, amit néztem, az egy sorozat lesz a Netflixen, a címe pedig az, hogy Drága gyermek, közben itt puskázok, mini sorozat, 6 részes, 45 perces részekkel. Én szerintem 2 este alatt ledaráltam, nagyon-nagyon tetszett. Ha jól tudom, ez egy német sorozat, és a német filmek azért elég brutálisak és kemények szoktak lenni, és ez is nagyon-nagyon jó volt, és nagyon szívbe markoló, és picit hasonlított nekem ennek a sztoria a Natasha Campusos filmre, és akkor felolvasom nektek, hogy miről szól itt az első rész. Egy titokzatos nő menekülése szörnyű fogságából új, sötét igazságok felé vezető támpontot nyújt a nyomozóknak egy megoldatlan, 13 évvel korábbi eltűnéssel kapcsolatban. Szóval ez egy ilyen thriller, dráma, pszichológiai és ilyen bűntényes is. Nagyon szuper, már minden rész egy adott témára épül fel, és a végén a néző összerakja a képet, hogy ki az, aki eltűnt a film elején, hova tűnt ez a sok ember, ki volt az, aki bezárta őket, miért zárta be, hogy menekülnek meg, szóval ez egy ilyen fogságos film igazából, ettől többet nem szeretnék mondani, gyerekek vannak benne, anyuka van benne, és egy brutális szörnyeteg idézőjelben, úgyhogy ha érdekel titeket ez a film, akkor, vagyis hát ez a sorozat, ezt nagyon ajánlom, mert tényleg nagyon-nagyon szuper volt. Következő, amit néztem, annak pedig az a címe, egy film, hogy Sehol, ez egy nagyon új film. Szinte amikor kijött, már másnap meg is néztem, mert pont feldobta a Netflix, meg láttam, hogy top első, na nézzük meg, és akkor olvasom is nektek. Egyébként spanyol filmről van szó, egy thriller dráma. Terhesen egyedül, a tengeren sodródva próbál életben maradni egy konténerben rekedt nő, aki egy szétdúlt diktatórikus országból menekül. Igen, egy nőről szól, egy férfiról, akik babát várnak, és ők menekültek, és megpróbálnak elmenekülni, már nem is tudom, hogy melyik országból, de az a lényeg, hogy Angliába szeretnének jutni, vagy Írországba, és felszállnak egy konténerbe, illetve beszállnak egy konténerbe több száz menekülttel együtt, és az ő útjukat kísérhetjük végig, hogy vajon sikerül-e vagy sem, és azért vannak itt bonyodalmak, ugyanis a nő terhes, aztán annyira érdekes a sztori, nem akarom most lelőni nektek, mert igazából nagyon sok mindent tudnék arról mondani, hogy milyen erős volt ez a nő, hogy terhesen, egyedül, az óceánon, a tengeren sodródva, vagónba bezárva volt hetekig az óceánon, és hogy élte túl, miket tett azért a túlélésért. Vannak benne azért elég durva részek, például amikor az evés rész van, hogy miket meg nem evett, hogy életben maradjon, és mennyit küzdött. Hát én szerintem már első nap feladtam volna, hogy helyébe lettem volna. Nyilván ez egy film, szóval valóságban azért nem így működnek a dolgok, de nagyon-nagyon tetszett, és én a végén sírtam is, megmondom őszintén. Annyira örültem, annyira jó volt a vége, és annyira megérdemelte az, hogy vele is jó dolog történjen, és hát ugye benne van egy szülés is, úgyhogy elég sok érzelmet váltott ki belőlem. Ráadásul a szülésnél azokat a részeket is mindent mutatnak, tehát mármint, hogy a köldögzsinórtól kezdve mindent, szóval nagyon-nagyon ütős film. Én inkább csak női nézőknek ajánlom. Ilyen, hát, hogy is mondjam, ilyen érzelmeket kiváltó film. Például páromnak mondtam, ő azt mondta, hogy ő ezt nem fogja megnézni, őt ez nem érdekli. Persze ettől független más férfinak tetsződhet. Nagyon-nagyon jó kis film volt, ajánlom mindenkinek. A következő, az pedig egy film lesz, amit feldobott szintén a Netflix. Hát nyilván olyanokat dobál fel, amilyen kategóriákat nézegetünk, és az a címe, hogy Mindent szabad, majdnem 2 órás film, nagyon-nagyon tetszett, 18 pluszos, szexualitás van benne, és erőszakos dolgok, dráma, thriller, de hát ez egy ilyen felnőtt filmecske-szerű. Gondoltam én, hogy az egész film erről szól, hogy na végre hoztak valami új kis romantikus, szenvedélyes filmet, de nem. Szóval az első 45 percben nagyon sok olyan jelenetet látunk, viszont utána összeveszik a pár, és hát nyilván csökken ezeknek a száma, úgyhogy egy ilyen a második része a filmnek az inkább ilyen érzelmi alapokra épül. Hát
emiatt nem nagyon tetszett nekem, de nagyon-nagyon jó volt a színésznő alakítása, és igazából nagyon tetszett a vége is, szóval attól függetlenül, hogy a második részben kevés olyan jelenet volt, ami számomra szimpatikus, ettől függetlenül lekötötte a figyelmemet, de lehetett volna jobb is, és akkor felolvasom, hogy mi a kis infója. Egy gyilkos befektetési alapnál egy váratlan előreléptetés a szakadék szélére sodorja egy pár szerelmét, ami közel sem csak a nemrégiben kötött eljegyzésüket fenyegeti. Na. Szóval az a lényeg igazából, hogy innen indul egy kapcsolat és idáig jut. Ezt láthatjuk ebben a filmben, úgyhogy szerintem nézzétek meg, nem rossz, de lehetett volna jobb is. A következő film, amit néztem, szerintem ez igen, elég régi film, 2009-es, 1 óra 45 perces, és Beyoncé játszik benne. Most nem tudom, hogy aki alakítja a férjét benne, az a való életben is párja volt-e vagy nem, ennyire nem néztem utána, és akkor olvasom, hogy miről szól. A sikeres pénzügyi tanácsadónak, Beyoncé férjének megvan mindene, tökéletes állás, tökéletes feleség, egy újonnan érkezett csinos kolléga azonban megpróbálja elcsábítani és tönkretenni. Ez a film, ez nagyon-nagyon tetszett nekem, annak ellenére, hogy ha jól emlékszem, akkor nem volt leszinkronizálva, hanem feliratos volt. Beyoncé jól alakította a szerepét, a férje is, és igazából arról szól, hogy egy harmadik próbál beférkőzni az ő kapcsolatukba. Természetesen ebben a részben nem sikerül, emiatt olyan jelenetek, amiket én szeretek nézni, nem nagyon lesznek benne, viszont rengeteg hazugság lesz benne, rengeteg kitaláció, manipuláció. Úgyhogy igazából ebben a filmben azt láthatjuk, hogy ez a harmadik fél hogy akarja tönkre rakni az ő házasságukat, miket talál ki, milyen hazugságokat, és milyen beteges elme, amiket művel a filmbe. Úgyhogy hát érdekes volt, de nem lesz a kedvenc filmem, ez se. Úgy látszik, most ez egy ilyen széria, hogy sikerül, bocsi, közben elmegy a hangom, szóval, hogy sikerült olyan filmeket kifogni, amik annyira nem igazán a kedvenceim. A következő film, amit néztem, hát ez 16 pluszos, de én inkább 18 pluszra mondanám. Az év, amikor elkezdtem maszturbálni. Tudom, nagyon furcsa a címe, és nagyon megbotránkoztató, de hát én megnéztem ezt a filmet, ami egyébként egy svéd film volt. Igazából a film első részében semmi nem történt, egy átlagos svéd nőt látunk, aki eljár dolgozni, van férje, vannak gyerekei, és majd megromlik a kapcsolatuk, és hát innen indulnak az ilyen 16 pluszos dolgok, ezt most így nem szeretném kifejteni. Szerintem a címből gondolhatjátok, hogy miről szól, de hogy konkrétan a nő a film elejétől kezdve a film végéig egy óriási változáson megy át, és ezt annak köszönhető, hogy sok mindent másképp lát. Úgyhogy elolvasom az infóját, egy ambiciózus karrierista nő élete darabokba hullik, amikor a 40. születésnapja előtt kirúgják, és emiatt kénytelen átértékelni kaotikus életét. Nagyon tetszett, nagyon egyszerű film volt, igazából tényleg egy picit olyasmi volt, mint hogyha egy magyar filmet néztem volna, semmi extra nem volt benne, egy ilyen lightos kis film, úgyhogy semmi olyan dolog nem volt benne, amilyen hú, Isten, nem lehet megnézni, úgyhogy én hát ajánlom mindenkinek, aki kíváncsi erre a filmre, többet nem szeretnék róla mondani. És bár ennyi film jutott ebbe a részbe, azt még el kell mondanom, hogy van egy film, amit elkezdtem egy hete, még sehol nem tartok vele, Csodálatos életem az a címe, úgyhogy arra még nem tudok nyilatkozni. Illetve a Netflix feldobta a Végzetes árulás című 18 pluszos filmet, úgyhogy az őszi szünetben valószínű, hogy ezt meg fogom nézni, és hát jönnek majd a Nyerd meg az életednek az új epizódjai, illetve azt hiszem, hogy talán a Szabónak is jön majd, úgyhogy lesz mit nézni. Hát ennyi lett volna már ez a videó, én remélem, hogy tetszett nektek, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, én remélem, hogy a hanggal se lesz probléma, illetve a fényekkel, ez van, jön a hideg, jön a sötét, most már igen, rövidülnek a nappalok, hétvégén óraátállítás, úgyhogy kívánok mindenkinek kellemes és szép napot, sziasztok!